Na szevasztok srácok, én Krisz GTR vagyok, és ebben a mai videóban Stumble Guys-ozni fogunk. Jaj, ahogy látjátok, itt vagyok, ilyen a karakterem, jó kis speciális skin, és pörgessünk is egyet, mert van egy ingyen pörgetésem. Nézzük, mit pörgetek. Öt gemet. Majdnem a speciálisat nyitottam, de nem baj. 1 óra! Hú, miért nem az 1 órás videó van most? Mindegy. Party, custom game. Mivel nincsen fent egyik ismerősöm sem, tehát leveszem egy személyesre, ahogy látjátok. Jaj, hogyan állítsalak be titeket, hogy lássátok? Jó. Így jó? Ja, így jó. Jaj, még pályát sem választottam. Jaj, more. De, na. Megetted az összes mogyit? Na. Barna rakott fel a FNAF videót, nem érdekel. És az én videóm érdekel. Szóval Ice Karambát. Ezt az újfajta Ice Karambát. Szóval kezdjük el. Az a baj, nem ismerem annyira ezt a pályát. Na. Tudom, mi a neve, már az előbb kiírta. Na. Jaj, hogy lelök ez a szar. Mi a szar? Ezt ti is láttátok. Ó! Bocsánat, ugye a tegnapi videóban nem volt Stumble Guys. Jaj, visszamegyek. Mi van? Magától lelökött. Bocsánat, hogy a tegnapi videóban nem volt Stumble Guys. Nem az én hibám, hanem az öcsémé, mert az öcsém játszott ezen a telefonon. Hát, bazd meg! Ugye az a videó live-nak számított, mert 1 órás volt. Szóval, ja. Mindegy. Jó. Nem kell debelnem. Most már elég ebből. Na. Customs. Lega. A legából csak, ahogy látjátok, 2 van. Mythicből 0. Hát és speciálból meg csak 1. De úgy alapskinek meg ezek. Úgy láttátok, 2 legám van, 2. Megyek ezzel a Pixel Mr. Beast-tel.
de előtte Friends, nem Friends. Ez Friends. Belépek a shopba, és nézegetem, hogy mit tudok megvenni 43 gemből. Hát ahogy gondoltam, semmit. Nem baj. Mit nyomtam meg? Nem kell nekem fizetés. Na. Miért lépek be ebbe? Hát mondjuk azért, azért lépek be ebbe, hogy bocsánat, csak simán ez mozdult a kamera, hogy ezt átállítsam, a győzelmemet átállítsam ilyen Mr. Beast-esre. Hogyha már a skinem is olyan, hát mondjuk akkor legyen az is olyan. Na. Megyek egy blogdashes eventet mindjárt, csak megnézem, hogy milyen ajándékokat lehet kapni. Aha, kapok én most 10 gemet mellé. És a legvégén... Ó! Srácok, ebben a videóban elmenjek a legaljáig. Ahogy látjátok, ez így a legalja. Elmegyek. Tudjátok mit? Ez a videó arról fog szólni, hogy elmegyek a legaljáig a blogdashes eventbe. Hogyha akarjátok, hogy játszok úgy valakivel, hogy hangban, akkor írjatok kommentbe. Jó, hogy nem, szerintem nem tudtok, de akkor csak simán hogyha akarjátok, hogy játszok valakivel úgy, hogy hangba, akkor akkor gyűjjön meg a 200 erre a videóra a 10 like. 10 like után jön a hangos játszós videó. Na, nem merek benyomni egy emótot, mert akkor lézer, elnyom engem. Vagy na, taunt, bocsánat. Na, első kör pipa. Most kíváncsi vagyok, hogy milyen, mert nem néztem a gémeket. Hogy milyen game van a lézerdes után. Jaj. Hogy látjátok, lézer trézer. Gyűlölöm. Gyűlölöm a lézer trézert. Én vagyok abban a legszarabb. Ajaj. Valaki leütött. De nem baj. Ajaj, jönnek a lézerek most már gyorsabban. Kiestem. Nem baj. Van perszem, jéj! Kaptam 50-et. Ma mentem is pörgetni. Mondjuk nem is kellett rányomnom a shopra. Hogy látjátok, van 55-öm, amiből elmegyek egy... Ja, 60-ig lehet? Elég szar ez. Várjatok.
és így, és már nyomom is. Lega. Yes, hamarosan meg lesz. Ez úgy tetszik ez a skin, várjatok. Várjatok. Lega. Azért. Jaj. Azért ez a skinre. Azt mondja valaki, hogy szar. Nem tudom, mit csinálok. Ez a legjobb. Stumble Guys King. Jaj. Várjatok, csak mindig eldöltök, skacok. Nem értelek titeket. Nyomok egy play-t, és hogy lássátok a karakteremet. De be vagytok ti rúgva? Na most már jó. Miért pörög miért pörög? Miért csinálja ezt 30 évig? Végre. Next up, baby. Ennyi erővel itt is kieshetek, de én vagyok a legbénább, szóval úgyis ki fogok esni. A második körben vagy az elsőben, nem tudom. Laserdes. Na, srácok, leesek. Hopp. Jaj. És belelöktek a lézerbe. Mi? Kaptam gemet. Ilyen nem van. Yes, baby! Lega. Speciál. Mitiknek jobban örültem volna. De nem baj. Friends, ki van fent? Yes, fent van a Barbie meg a Zsófi. Úgy gyertek. Na, várjatok. Party, custom game. Skacok. 3-as play. 3-an leszünk. És blog. Várjatok. És blog dash. Na. Így. Jaj, na már. Custom game. Blog dash. Great. És akkor meghívom őket. Három év múlva fognak jönni, fogadjunk. Jó, bejött a Zséfi bejött. Barbie is bejött. Akkor nyomjunk egy play-t, skacok. Nyomjunk. 3x3, de úgyis 3 évig fog. Három évig fog menni. Jó. Hú! Én vagyok egyedül ilyen skinbe. Hopp, visszaugrok.
Easy, én már debelek. És valaki már le is esett. Leesett a Zsé. Zsé leesett. Az baj. Semmi gáz, mert még maradt vala. Maradt a Barbie. Szegény Zsé. Nem baj. Jó. Hát addig nyomok egy trükköt. Hopp, de... Jú, majdnem leütötte az a fal. Én már debelek egyet. Kitörtem 3 egyszerre. Hopp. Le fog esni. Hogy nem esett le? Az hogyan? Azt láttátok, hogy így felpattantam? Easy. Rosszkul tanultoztam. Jaj, ne. 11 év eddig. Csak ne legyenek itt nehéz feladatok. Hát, Barbie részvétem. Easy Rider. Ez komoly meccs. Na mindegy. Ez a videó ennyi lett volna. Tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Én Chris Gazier voltam. Sziasztok!